Hogy lehet ilyen felkészületlenül ide jönni? Ne hisztizzél! Te halkandögölj ha lehet. Nem. Ameddig én itt elbóckodok ezzel, addig mondd el, hogy mit fogunk ma csinálni? Csináljuk a szerenát. Nekiállunk a szívósort összetákimákizni. Out of junk. Össze-vissza tákimákizzuk és tikuzzuk a dolgokat. Túl sok volt az igényeskedés. Szívósort kell gyártani. Ja, vissza a gyökerekhez. Igen, én a hűtőre tákimákiztam még egy ventilátort, biztos, ami biztos. Menetes szárból kihézagoltam. De almost good. De ilyen second fannek jó lesz. Nice. Ez 70-es, ha minden igaz. Aha, ez is 70. Akkor erre a felére, akkor ezt a felét megcsináljuk 70-essel, azt a felét meg 63 féllel. Azon, hogy lenyes, fölhegeszt, kicsit megkozmetikázom, azt ennyi, nem? Két pöttyöt rakok, és utána föl is rakom a hengerfejre szerintem. Na szóval, jogosan tevődik fel a kérdés, hogy miért kell egy ilyen nekünk. Azért kell egy ilyen nekünk. Én a leömlőket is úgy szoktam hegeszteni, hogy fölrakom a hengerfejre. A hengerfejen hegesztek meg mindent, hogy ne húzódjon el a talp. Akkor azt, ha szépen hagyod a helyén kívülni, akkor lesz. Nem látom, hova teszem. Ide át kéne, áthúzod ide a bakot. Merre? Előre, felém. Valahogy úgy, de még mindig nem az igazi. Mert honnan tudok hegeszteni. Ja, ez így remek lehet. Na nézzük. Ez látod, gyári cső, ide föl, oda már megcsináltam a kis pipe-ot, úgyhogy elvileg a vízrendszer akkor bekötve, szervóval nincs gondunk, és akkor a többi dologgal ott kell csinálni dolgokat. Szerintem tökre érthető. Általában ez mindig így szokott lenni. Visszacsapó szelep olyan van azon? Milyen visszacsapó szelep? Fékvákuumra. Gondolom ott van fölül. Hát mert ugye ez szívó volt, nem turbó. Van PCV szelepem egyébként. Akkor jó, akkor mindegy. Hát vagy, megfogjuk és ide felrakunk egy izét. Mert azzal annyi lenne jó, hogy mindig stabil a fék. Az Audi vákuumpumpát. Így van. Hát félszavakból is értjük, egymás, de... De tik nem értitek. Tik. Az a lényeg, a Gerivel most lehet, hogy tudok csencselni egyet, és lehet, hogy tudunk szerezni egy kis golyós turbót. 300 volt akarunk, nem akarok többet. Tudod, jó, sose elég. De Norbi, értem én, bazd meg, de nem akarunk váltót építeni bele. Az a gyenge pont. Nem, ja, jó igen, ez, mondjuk ezt az gyenge hagyjuk lesz, így, ja. jó. Hát cuizozni nem fogsz a Kerinének a drift taxiával. Hát dehogy nem. Mégis nincs mit veszteni. Igen. Na, tegnap voltam Coliéknál,
Azt mondja az Emil, ne szarakodjunk a minivel, olyan pici az árkülönbség, valami ilyen 20 000 forint lesz az árkülönbség. Basszunk be egy streetet, van kimenetünk, bemenetünk, lehet kapcsolni, diszkó áll, ezt minden szart tudunk rá csinálni. A másik dolog, Audi trafót fogunk belerakni, nem szarakodunk a gyújtásmodullal. Nekem van az R8-as Audi, az hibátlanul működik, és az kényelmes. Mert tudod mi van, hogyha valami van, akkor az van. Tudjuk, igen. Tehát bárkinek a bármiéből ki tudjuk húzni. Tehát most ez egy... Injektorunk van, üzemanyagpumpa, megnézzük meddig elég az, ami benne van. Kell, akkor a Geritől tudunk kérni. Vízhűtőre raktam plusz egy ventilátort, kipróbáljuk ezzel a vízhűtővel, mert ez nagyobb, mint a gyári S-kasznié. Ha nem melegszik, örülünk, ha melegszik, akkor meg S14, hát ez pont a búzás a tié, de ezt meg bele lehet rakni, bele tudjuk fejleszteni ezt a méretet. Nézzük meg, mit hoztál. Na mindegy. Igazából mindegy, hogy melyiket rakjuk rá. Hát figyelj, ez a 2 volt. Amelyik nem lepett. Nem tudom, szerintem ez... Hát itt hagyom mind a 2-t. Ez BMW. És szerintem is ez BMW. Az Attilának biztos, hogy van egy olyanja. Biztos, ez BMW csak... kupla. Igen, ez szerintem a régi 7-es ez BMW. 100%, hogy BMW kupla. Igen. Atya úristen. Veri még. Az még egész kultúrát. A küszöbnél akarom kihozni, ahol úgyis el volt rohadva a küszöb. Ott szépen kifordítom a véget, és nincs a Jugónál egy Magna Flow, vagy nincs egy Magna Flow robotok? A Jugónál biztos, hogy nálunk most csak ez van ez a... Mr. Tököl, intézzen neki egy Magna Flow-t, igen. Jó, akkor ez így jó, 3-ból 1. Nem lehet mindig minden. Ez jó arány. De ebből hozták 2-t. Igen. Mit csináljunk? Bekössük a gyári szívósorba a fékszervót, vagy fölrakjunk egy vákuumpumpát, egy elektromos vákuumpumpát. Ha durogtatunk, meg diszkózunk, olyankor nincs ALS. Érted? Értem. Nincs fék. Vagy olyankor nincs fék, igen. Azt meg ide szépen föltesszük, és stabil. Mindig ugyanolyan a fék, akármit csinálsz. Hát akkor nem az a legjobb. Azt hiszem egy ilyen 25-30 rongyos tétel egy ilyen pumpa. De utálom ezeket az autókat. Ennek a diffi az full gyári marad? Nem, majd lehegeztem. Csak amíg tologatunk, addig nem akarok... Ja, hát egyértelmű. Ezt majd padolás után is meg tudom csinálni, amikor mondjuk kormányszögezünk, meg akkor lehegeztük a diffit. Igen, mert 4-3-as diffi van benne, ez nagyon jó. Na, akkor én ezt elkezdem, azt intézem. Azt tudod, hova van. Viszontlátja. Mindig hülye fejet vágok, már megkaptam. Mert remek hétfő reggelen intéket hekkelek, hogy a bemenet remek legyen. Úgyhogy egy kicsit megpótoljuk. Ciki, nem ciki. Sárgának sárga, de nem dögalt. Viszont very powerful machine. Jaj. Aztán kapok, hogy szemüveget, meg törzsot, meghalsz, kiesik a szemed. Nem szeretem ám csinálni. Jó, nem? Azért ez így azért nagyon motorsport. Nekem tetszik. Ez nagyon jó lett szerintem. Pontosan kiszabom, hogy 10 centinél nem akarok mélyebbet. Jó, ezt majd át kell szerelvényezni rajta, de erre húz. Ugye ennek itt el kell férnie. Természetesen törött. Így, tehát ezt én itt egyből ide hozzá varrak egy valamit. Jaj, szerintem. Zsamó. Ebben még a 63 felett is bele lehet, mert ez olyan, hogy nem is kell halálra erőszakolni. Jó, nagyon jól néz ki. Ez így fog megtörténni szerintem. Szerintem ez így hibátlan. IAT-t oda be lehet tenni. Fucking awesome. Ő az áldozat? Throttle body platter. Látod, ilyen kis nyújtotta. Úgyis pont a széle pont jó lesz, hogy ilyen kis íves. Szerintem ez így excellent lesz, nem de? De. Ebből leveszek egy talpnyit, akkor szépen ott hagyok neki helyet. Ezt úgy kell csinálnom, hogy ebből ekkorát kell nyessek. Mondjuk a közepére kell bebökni majd a likacst. Beeltöm 60-as lukcsit, és excellent lesz. Arról majd egy másik videóban láthatnak dolgokat. És szerintem ő lesz az ide valósi.
áramlástanilag ez így excellent lesz. Mit szeretnél a szájszervedbe tömni, mely a gyomrodba érkezik? Piacon már rég voltam, ahol vannak ilyen rántott állatok szeretetve. Grabbed animals. Jó mondtam egyébként? Hozzam a szuperkenőanyagot? Nem, az anionos felület aktív anyagok. Nagyon junk képműhely. Too much speed. Too much speed? Hanyadikba rakjam? Néha elkapja ujjacskámat, és akkor az úgy már nem annyira fasza. De megvan a bogár ékszícserés videó? Persze, én csináltam is úgy. Ennél nem vered. Most le fogom tisztítani. Varázs trükköt csinálunk, megtörtént a varázslat. Magic! Ez a fel lesz belül, így. Hat és feles mérettel fog bírni, és a 8-as menetnek 6 és felesre kell előfúrni. Az a baj, tudod, beleragad a juice. Jó, oké, mindegy, az első lépcsővel akkor végig durrogtatom, mindent meg a másodikkal. Megnézzük azért, hogy jó helyre sikerült a feladat. Benne van az összes, hülye vagy. És náluk is jó helyen van. Hát mitől ne lenne jó helyen, ne buziskodjál már. Fucking excellent. Aha, jó, azt úgy pont jó lesz. Úgy is be fog folyni oda a menetbe, de leszarom. Welding? Pálca van, argon van. Nem? Hol van rá a pisztoly vagy mi? A 152 amper, nem kérdezi meg, hogy most akkor WhatsApp. Ó, excellent lett. Természetesen csak is szemre lehet ilyet csinálni, nem? Szép egyenes vonalat húztál a nincs jelentősége. Lehet olvasni róla. Light the diesel exhaust! Ez kurva te dízel. Nézd. Úgy, és pont annyi, amennyit ide majd ráfekszik. Meg kell gyökölni majd, aztat. Hát egy kicsit így, üzéltem, így. Meg ezt is le kell. Ilyenkor, amikor kevés anyag marad és bele fog odaolvadni, melyik a jobb? Beltekerni csavart? Na. Utána meg a menetet. Mert úgy beleputyinázódik a csavar, hogy még a maradék menetet is kiveszi. Akkor egyszer megpöttyintem. Így. Very loud tool. Jó ide! Cső, de szép vagy. Köszönöm szépen. De mondta, hogy volt Körmösnél, miért is voltál? Körmösnél voltál, meg... Fodrásztán. Nem. Fodrásznál csak kellett volna. Sminkest is. Látom, egyiket se értél oda. Hoztál egy ilyen Magna Flopt a Chip Fuse bácsitól, meg a Mario Andretti-től. Hát ez ilyen híres autó, ez egy ilyen amerikai hegyési Zsolti. Aha, ez jó. Azt tudjuk ezekről a dobokról, hogy nagyon jók, mert nagyon halk autókat lehet ezekkel csinálni, ami ősztibi kocsijára tudtunk csinálni, 82,valahány decibel. Lőve a célom. Holmi jó, neked is ez van rajta, ugye Magnaflós a tiéd is. Igazából, mert hát ugye Mr. Decibelnek nem annyira tetszik ám a hangos autó. Bántja a fülemet a decibel.
driften elég sokan szenvedtek ezzel a hangerő problémával, és mindenki megoldotta okosba, és aztán jöttek a -50 lóerők. Szerintem kb. Mondhatni, hogy mérhetetlen teljesített. Egyszer talán, mint a Csoli, azt mondtam, hogy megmérte volna a teljesítményvesztést, de jelentéktelen. De igen. Hát ugye Magnaflornak is vannak egyébként komplett rendszerei, és akkor ugye már nem kell fúrni, faragni, de hát Serena esetében valószínűleg nem találtunk volna. És a termék megvásárolható a Red Sun Shopnál. És ami nincs fönt, az is van. Még az lenne a fancy, hogyha meg tudnánk nézni egy ilyen előtte-utána hanggal. Meg mérést is. Most már csak a kíváncsiság, tudod? Meglátjuk, ha lesz rá energia, és akkor meg lehetne mérni, mert kíváncsi vagyok rá. A teljesítmény azt szerintem az nem fog jelentkezni a teljesítménykülönbség, de a hang az biztos. A Red Sun Fest az június 13-án lesz, amikor várunk szeretettel minden japán autói rajongót, függetlenül attól, hogy rendelkeznek-e kártyával vagy nem. Ezen a hatalmas területen ugye több rendezvényen el tudunk férni mindnyájan, akár kártyával, akár kártya nélkül is. Reméljük az időjárás is addigra szuper lesz, úgyhogy gyertek és látogassatok ki hozzánk. Elbúcsúzunk Chip bácsit a Dennis Andersontól is búcsúzzál. very nice. Hát végig kellett mennem egy simítóval rajta. Egy kicsit befolyt a menetben, majd megjavítjuk menetemet szővel. Looks like sucking row. Lehet, hogy lesz még alábeszélés angol videó. Nem tudom, hogy a tartalom lenne jó, vagy az alábeszélés. És úgyhogy nem segítek lefordítani őket. Ja, hát az úgy fucking awesome lesz. Nézd csak hogy ne kavitáljon be belül a levegő a szívósorba. Aha, ezt kiszámoltátok. Golflabda effektus igazából. Igen, jobban érzi magát a belül a levegő. Úgy lesz, hogy így jön. Így. Pedig milyen hosszú kell lenni, azt nem szerintem egy ilyen fog kelleni. Ezt így össze tudom tiknyózni. Kérem szépen, rágyújtok a rámenésre. Azért a 10-es anyag az 10-es anyag. Ez nem néz ki szarul annyira. Under az ajta, amíg meleg. Nagyon szép lett. Halljak meg. Elfelejtem, hogy van nekem itt mi a fakom. És hát ugyebár akkor itt lesz egy ilyenünk is még. Nem olyan, hogy fog hömbölögni a motor, de hát az nem baj. Nem látjuk, az jó. Aha, még azt nem néztem meg, hogy ezt le lehet-e csukni. Biztosan. De hát azért nézzük meg, mert hogy itt ez olyan, hogy ja. Hát figyelj, ha nem, az akkor most nagyon fogunk röhögni. Give me the lamp. Hát ezt úgy kiszámoltuk be, az meg úgy, hogy meg se lett nézve, úgy kiszámoltuk, hogy igazán.